ezt én 2 évvel ezelőtt készítettem ezt az előadást. Akkor voltunk 20 évesek, most már 22 nagyfiúk vagyunk, és nagyon szép eredményeink vannak. Ennek az eredménynek köszönhető, hogy regionális hemofília napokat tudunk szervezni. A múlt évben már 4-et szerveztünk, az idei évben még nem tudom, hogy hányat fogunk szervezni, előre még nem látom a költségvetést, de az biztos, hogy nyáron lesz egy 5 napos rendezvényünk Cegléden, az Aquarel Hotelben. Augusztus 23-a és 28-a között. Mindenkit szeretettel várunk, és ugyanúgy készüljetek, mint ahogy régen is készültünk rá, hogy nem csak gyógytorna, nem csak előadások, hanem megpróbáljuk meggyőzni az egészségbiztosítási pénztárt, hogy változtatni kell, újabb dolgokat kell behozni, és ami még egy nagy dolog lesz, én reménykedem abban, hogy az egészségbiztosítási pénztár a fiatal asszonyoknak fog tudni tanácsot adni, hogy hogyan is oldják meg a lombikbébit ingyenesen. És akkor egészséges kisbabájuk lehet. December 27-én jelent meg a szakmai orvosi irányelv, és eznek az irányelvnek alapján van egy fél éve az egészségbiztosítási pénztárnak, hogy rendeljen hozzá forintokat az egyes munkaműveletekhez, pénzt rendeljen, és kössön szerződést az egészségügyi szolgáltatókkal, hogy aki azt vállalja, azokat a finanszírozási feltételeket, azok alapján ki is fizeti az egészségbiztosítási pénztár a teljes költséget, tehát ingyenes a szülőpároknak. Én bízom benne, hogy ez az ingyenesség augusztusra már teljes mértékben biztosítható lesz. Az áraknak a megállapítása és az egészségügyi szolgáltatók meg az OEP közötti áralkú az most zajlik. Tehát én bízom benne, hogy augusztusra már eredményt fognak mondani. Hát ez várható ennek az évnek a legjelentősebb eredményének, illetve gyógyszereink között 3 irányba megy a fejlesztés, és mind a 3 irányban gyógyszervizsgálatok fognak folyni. Az egyik irány genetikai kezelése a hemofíliás betegnek, a másik irány az meghosszabbított élettartamú 8-as faktor, tehát meghosszabbított élettartamú gyógyszermolekula alkalmazása. A harmadik lehetőség pedig olyan molekuláknak az alkalmazása a gyógyításba, amelyek hasonlítanak a 8-as, a mi hiányzó molekuláinkra, de más mechanizmus szerint hatnak, és nem vénás injekcióval kell majd beadni, hanem hasfalon keresztül. És egy egyszerű, mint ahogy az inzulinosok adják maguknak a gyógyszert, azzal lehet kezelni a betegeket. Na most ebből úgy tűnik, hogy a hosszú hatástartamúaknak a elterjesztése lesz ebbe az évben az igazán eredményes, a másik 2 az szinte csak kísérleti jelleggel lesz Magyarországon alkalmazva, szűk kis létszám számára, de minden esetre augusztusban szeretném, hogyha azok a betegek, akik részesülnek bármilyen új dolgokba, azok jönnének és beszámolnának majd nektek a tapasztalatokról. Természetesen vannak negatív tapasztalataink is, negatív híreink is. Volt olyan gyógyszer, amelyik az első kipróbálási sorozat után visszavonásra került. Olyan mellékhatások jelentkeztek, ami alapján úgy döntött a gyógyszergyártó, hogy azt a fejlesztési irányvonalat nem fogja folytatni. És vannak sikerrel biztató irányvonalak is, úgyhogy én azt mondom nektek, hogy vegyetek részt ezekben,
persze beszéljük meg, és konzultáljunk róla, hogy minél kisebb kockázattal és minél nagyobb eredménnyel történjenek ezek az ellátások. Az Egyesületünk 1998-ban született, és amikor 20 éves volt, akkor készítettem róla, a munkánkról egy ilyen összefoglalást, ilyen stratégiai összefoglalást, hogy hogyan is gondolkodtunk mi. Annak idején hát Pejhe Laci, Götz Antti, még akkor benne volt a csapatban Petikovszky Otto, és jó magam, hogy hogyan is kellene a hemofiliások érdekképviseletét csinálni. Könnyű volt a dolgunk, mert az első feladatok az óriási lemaradás és az óriási hiányosságoknak a pótlása volt. Nem vihettük haza a gyógyszert hivatalosan, illetve a hepatitis C kezelésünk sem volt megoldva. És akkor hát ebben a helyzetben az érdekképviselet munkája borzasztó könnyű. Ma már nem ilyen könnyű, most már sok alkut kell folytatnunk, akkor csak kérnünk kellett. Azt kellett kérnünk, hogy adják meg nekünk az információt, hogy tényleg hepatitis C-vel meg vagyunk-e fertőzve, illetve hogy a hepatitis C fertőzöttségünkre a gyógyszerellátást megkapjuk, valamint hát a károsodással arányos, az egészségügyi károsodásunkkal arányos kártérítést, életjáradékot biztosítsák. Nagyon gyors eredményt értünk el, körülbelül másfél év munkájával 2000-re megszületett az a kormányhatározat, aminek eredményeként az itt levő hemofiliásoknak a többsége megkapta az életjáradékát, és akik később jelentkeztek, nem 2000-ben, hanem még később, azok is fokozatosan részesültek ebbe. Nem mondom a részleteit ennek a munkának, mert igen, sok küzdelemmel járt. Ugye 100 pert kellett elindítani ahhoz, hogy a végén a pénzügyminisztérium letérdeljen, és azt mondja, hogy oké, akkor megegyezünk inkább, és nem pereskedünk. Úgyhogy a 100 pert azt végigvittük, és 2000-ben született meg az a bizonyos kormányhatározat. Egy másik témakörben viszont egyszerűbb volt a helyzetünk. Kitűnő politikai kapcsolataink voltak 97-ben, 98-ban, akkor még egy szabadabb szellemű országgyűlés működött. És egy társadalmi szervezet vezetője, hogyha az egészségügyi parlamenti bizottságtól meghallgatást kért, akkor egyszerűen válaszoltak a kérésünkre, megadták az időpontot, hogy mikor fogadnak, és lehetett tárgyalni. Az utolsó 10 évben bármikor kértem meghallgatást vagy részvételt az parlament egészségügyi bizottságától, soha az életben nem engedtek be. És ugye az bent van egy védett épületbe, és nem tudsz bejutni, hogyha a meghívót nem kapod meg. Más eszközöket kellett választanunk az elmúlt 10 évben, de azzal is hatékonyan tudtunk gazdálkodni az egyéb eszközeinkkel. De akkoriban, amikor az első lépéseket kellett megtennünk, ahhoz, hogy a kontrollált otthoni kezelés megvalósuljon, tehát hogy te is, bármelyikünk hazaviheti a gyógyszert, ahhoz minisztériumi rendeletet kellett alkotni, és a miniszternek az meggyőzése kellett, tehát hogy mi meggyőzzük a minisztert, hogy ez a helyes. És úgy kell, abban a helyzetben kellett őket meggyőznünk, hogy közben az orvoskarnak egy jelentős része tiltakozott ellene. Tehát volt egy orvosi ellenállás, egy idős generáció, aki nem akarta kiengedni a jogot a kezéből, hogy ő adja a betegnek be a vénájába a gyógyszert. Ezt a jogot nem akarta kiadni a kezéből, és ezeket egyszerűen küzdelemmel le kellett győzni. Sikerrel legyőztük. 98. decemberében megjelent a rendelet, és 99-től kezdve hazavihetjük a gyógyszert.
Na hát ez nem jelenti azt, hogy ott van a Kánaán. 99. januárjától fokozatosan küzdeni kellett azért, hogy a gyógyszerellátásunk elérje a mai szintet, és voltak, amikor vissza akarták venni az ellátási szintünket, tehát rontani akarták, akkor pedig azért kellett küzdeni, hogy ne rontsák el a már kialakult jobb állapotot. A küzdelemhez hozzátartoztak ilyen matematikai tények is, hogy kiszámoltam, hogy az a gyógyszer mennyiség, amit megvásárol az egészségbiztosítási pénztár, az hány napra lesz elég a hemofiliásoknak. És az első számadaton, amit az először így kiszámoltam, én magam döbbentem meg a legjobban, mert az ország akkor 90 napra elégséges gyógyszert vásárolt. Nem többet, 90 napra valót. És azzal kellett 365 napot végig kezelni. Hát ez természetesen azt jelentette, hogy rengeteg ellátatlan napjaink voltak, rengeteg bevérzéseink, és az a generáció, amihez én tartozok, meg te tartozol, azoknak maradandó súlyos egészségi károsodás alakult ki. És ebben a helyzetben kellett alkudozni az egészségbiztosítási pénztárral, hogy a gyógyszerkeretet növeljék, hogy a megvásárolható gyógyszermennyiséget növeljék. És én nekem mindig éveken keresztül eleinte ott volt a fájdalom a különböző ilyen tárgyalások és eljárások végén, amikor leütötte a kalapácsot az egészségbiztosítási pénztár, hogy na most akkor ennyit vásárolunk, hogy kiszámoltam, hogy hát még csak 120 napnál tartunk. Még csak 150 napnál tartunk. És így tovább. És ahogy így ez nőtt ez a nap, hát csak az elmúlt 5 évben vagyok már nyugodtabb, mert ma már mondhatjuk azt, hogy gyakorlatilag a 365 napnak majdnem olyan 300 nap körüli mennyiséget azt megkapunk. Az alkú folyamatot próbálom bemutatni itt az előadásomban, ami tulajdonképpen az orvos és a beteg szemléletek közötti különbséget tárja fel, és abba bízom, hogy a Ági egy pozitív ideával bemutatja, hogy hogyan változott meg az orvosok szemlélete, és ma mi számít korszerű orvosi szemléletnek a hemofilia ellátásban. Az orvos szerint a szükségleteket, tehát például a gyógyszer szükségleteket a cél határozza meg. Na de hát mi a cél? Itt dönthet az orvos, hogy mi a cél. Sürgősségi ellátás? Tehát, hogy ne haljon meg a beteg? Vagy túlélje azt az orvosi ellátást? És sajnos meg kell mondanom, hogy van itt egy olyan beteg, amelyik évtizedeken keresztül, gyakorlatilag 22 éven keresztül ilyen ellátást kapott. Hogy úgy megmentették az életét, az kész. De hogy mi lesz utána, azzal nem foglalkoztak. Akkor van az úgynevezett on-demand kezelés, amelyik azt mondja ki, hogy ha baj van, a szükséges mértékben segítek. On-demand azt amennyi, ha jön a beteg és mutatja a bevérzett térdét, akkor adok neki annyi kezelést, amennyi szükséges. Ha 1, akkor 1-et, ha 2, 2-t, visszarendelem, és utána, amikor már nincsenek, nem panaszkodik, elengedem a kezét. Nem rendelem vissza. Akkor van a profilaktikus kezelés, amikor azt mondja az orvos, hogy fiam, hetente 2-szer adjál magadnak gyógyszert. Már ez egy nagyon nagy előrelépés az on-demandhoz képest. A profilaxis az magyarul azt jelenti, hogy megelőző ellátás. Tehát nem akkor ad a betegnek, amikor jajgat, hanem már az a célja, hogy a beteg ne jusson el a jajgatásig. Hétköznapi nyelve. Majd a doktornéni elmondja, hogy konkrétan mit is jelent ez orvosi nyelven.
Az orvos szerint viszont mi a profilaxis? Én azt tapasztaltam, hogy jelenleg a legtöbb orvos eltérő dolgot ért azon, hogy profilaxis. Olyan esetben is azt állítja, hogy ő profilaxisos ellátást ad, amikor nem tekinthető profilaxisnak az ő általa megadott orvosi vagy a gyógyszerpótlási menetrend. Én úgy fogalmazom meg, az egyik szemlélet az, hogy 1% alá nem esik a faktor szintje a betegnek. Igen ám, de nagyon sok olyan hemofiliás beteg van, amelyik 2-3%-on, meg 5%-on, meg 10% alatt spontán bevérzik. A rendes mindennapi életben folytatott munkája során, vagy nem is dolgozik, még akkor is bevérzik. Vannak olyan betegek, akik rendszeres orvosi ellátás mellett ő maga adja magának a gyógyszert, és beadta a gyógyszert, és 2 óra múlva egy könyökbevérzése van. Most beszélgettünk tegnap este ilyen helyzetekről. Tehát a profilaxis az orvosok szerint, ha 1% alá esik, akkor 1% alá soha nem esik, akkor ők azt profilaxisnak nevezik, tehát megelőző ellátásnak. Ugyanakkor én mondom, hogy az nem feltétlenül megelőző ellátás. A beteg azt mondja, hogy a szükségleteim szerint kell, hogy adjam a gyógyszert. Tehát a szükséglet az mit jelent? Hogyha nekem bevérzett a rendszeres, profilaktikusnak nevezett ellátás mellett is bevérzett az izületem, akkor valószínű, hogy nem a szükségletemnek megfelelő gyógyszert kaptam, hanem kevesebbet. Tehát ennél többre van szükség. A beteg úgy gondolja, hogy profilaktikusnak nevezhetem azt az ellátást, amelyik mellett normális életvitelt élhetek a betegségre jellemző tünetek nélkül. Jól fogalmazom meg szerintetek? Tehát normális életet élhetek a betegségemre jellemző tünetek nélkül. Tehát nincsenek bevérzéseim. De van-e objektív mérce? Mert ez, amit az előbb elmondtam, akár az orvosi részről, akár a beteg részéről, ez mind a kettő szubjektív volt. Szubjektívnek tekinthető az orvos is, amikor azt mondja, hogy hát ha 1% alá nem csökken, akkor oké, akkor én profilaxist biztosítottam a betegnek. Az is egy szubjektív megközelítés, hogy hát amennyi szükséges, annyit adok magamnak. Akkor mi az objektív? Van egy objektív mérce, méghozzá a heterozigóta nők helyzete. Tehát azok a nők, akik hordozzák a hemofilia betegség génjét, de őmaguk egészséges emberként élik az életüket, azokra mondhatjuk azt, hogy na ez az objektív faktorszint, amelyik mellett tényleg objektíven állíthatom, hogy az illetőnek nincsenek hemofiliás tünetei. Tehát na most mennyi ez? A heterozigóta, tehát betegséghordozó nőknek a többségénél 30-40%-os faktorszint a jellemző. És emellett a 30-40%-os faktorszint mellett, ha más betegsége nincs, meg tud szülni egy gyereket baj nélkül. Tehát úgy, hogy nem kell a hemofiliájára gyógyító kezelést adni. Vagyis azt mondhatom, hogyha egy embernél a faktorszint eléri 30-40%-ot, akkor objektíve állíthatom, hogy az az állapot tökéletes a maga tökéletlenségével együtt is. Tehát ezt mondhatjuk azt, hogy egészséges fizikai terhelés, nem túlterhelést, hanem egészséges fizikai terhelést elvisel egy 30-40%-os faktorszint mellett egy ember. A rendkívüli terheléseket persze nem értem bele. Na most az Egyesületnek a gondolkodás módja
ez, amit felvázoltam. Igen ám, elmondtam az optimális ellátáshoz szükséges beteg szervezeti szemléletet. Igen ám, de a valóság mindig rosszabb az ideálisnál, hiszen függ az, hogy az optimális ellátást megadjuk, függ a személyi feltételektől. Van orvos? Nincs. Van ápoló? Nincs. Van gyógyszer? Van vagy nincs. Intézményrendszer? Milyen szintű az adott helyen az intézményrendszer? Van ott egyáltalán lehetőség, még ha van is orvos, de megvannak neki a feltételei ahhoz, hogy ő ott elvégezze ehhez a hemofília ellátáshoz szükséges munkát? Tehát például vérellátó szolgálatoknál nincsen gyógyszerész. A vérellátó szolgálatoknál, itt Dunántúlon rengeteg hemofiliást kezelnek vérellátó szolgálatnál, az úgynevezett komprehenzív ellátás feltételei nincsenek biztosítva. Nincsen fogász, ortopédorvos, urológus, nőgyógyász, és még sok minden, amit adott esetben kell. Rendes diagnosztikai lehetőség esetleg hiányzik, ultrahangos, vagy még ennél is finomabb diagnosztikai lehetőségek hiányoznak, vagy egyszerűen például a laboratóriumban a hemofiliával kapcsolatos labordiagnosztikai módszerekre nincsenek kiképezve az emberek, nincsenek a diagnosztikához szükséges vegyszerek. Nagyon kicsi az esetszám, ezért nincsenek rá felkészülve. És itt tovább sorolhatnám, hogy mik azok a objektív feltételek, amit az előbb elmondott követelményeket, elvi követelményeket rontják a megvalósulását. Tehát ahhoz, hogy legyen egy jó hemofília ellátás, ahhoz kell hemofília gondozó. Magyarországon 20 hemofília gondozó van, 23. Pesten van 3, Honvéd Kórházban van, a Heimpálban, és van a Szent Lászlóban, igen, és ez a 3 van, és akkor vidéken pedig vannak megyék, ahol nincs ellátás. Tehát a hemofília gondozó helyek száma Magyarországon 23, ebből 3 van Budapesten és 20 vidéken. A hemofília gondozóknak a színvonala nem egyforma, mert van, ahol tényleg csak a gyógyszer kiadást tudják biztosítani is, illetve a legszükségesebb sürgősségi ellátást, és vannak helyek, ahol azt is meg tudják valósítani, hogy komprehenzív ellátást biztosítsanak. Ilyen összetett ellátást, teljes körű összetett ellátást például a Pécsi Egyetemi és itt van a komprehenzív ellátás vezetője, dr. Nagy Ágnes. Győrben ott a vérellátó szolgálat viszonylag össze van kapcsolva a kórházzal, a kórház területén van, ott viszonylag jó a ellátási kapcsolat. Veszprémben szintén, ahol közvetlenül kapcsolódik a kórházhoz az ellátás, ott azért könnyebb ezeket a kapcsolatokat megteremteni és az ellátás színvonalát is biztosítani. Mert ha van kórház, akkor sokkal jobban megvannak a laboratóriumi feltételek is. Ha van kórház, akkor talán jobban van asszisztensre lehetőség. A szakorvosnak kell kiegészítő, az orvos önmagába se keze, se lába, hogyha nincsen megfelelő intézmény körülötte, intézményi feltétel. Sőt, hát a legfontosabb, amikor krízis helyzetben vagyunk, vagy valami komoly, akkor fekvőbeteg ellátás is szükséges. És hát bizony, már beszéltem nektek az elején az előadásnak, hogy nagyon fontos a politikai kapcsolatok építése, a jogszabályi támogatás megvalósítása. A jogszabályi támogatása szinte évente változik. Jó, ha tudjátok, hogy nekünk, az Egyesületnek évente kell az egészségbiztosítási pénztárral tárgyalnunk a költségvetési törvény benyújtása előtt, illetve, hogy mely gyógyszerek kerüljenek beszerzésre. Abban a tekintetben is velünk folytatnak tárgyalásokat, mert
az is rendeletben van kihirdetve, hogy milyen gyógyszersorokat vásárolhat meg az egészségbiztosítási pénztár. A jogszabályi támogatás például az a rendelet, aminek alapján jelenleg kapjátok a gyógyszert, azt a rendeletet ebbe az évben szeretnénk, ha módosítanák, mert rendkívül elapult, 20 évvel ezelőtti állapotokat tükröz, tehát nincs mese, ezzel is foglalkozni kell. Az állami egészség biztosítása, mint mondtam, évente kell tárgyalnunk. Hál' Istennek elértük azt, hogy van egy külön keret, amihez nem nyúlhat hozzá más szakterület, amelyiket csak a hemofiliás betegek ellátására fordítanak. Egy külön fiók, amiben minden költségvetési törvénybe berakják a pénzt, és nem kell külön még alkudoznunk azért, hogy ottan mennyi pénz legyen. A jövő ellátása, amiért szeretnénk küzdeni, és az az igazság, meg kell mondanom őszintén, hogy nem annyira az orvosokkal kell küzdeni az ügyben, hanem veletek. Az orvosoknak a többsége a személyre szabott ellátást jónak látja, helyesnek látja, és a jövő útjának tartja. Ma már a 30 orvos közül, aki velünk foglalkozik az országban, egy-kettő olyan van, amelyik azt mondja, hogy hát tessék takarékoskodni a gyógyszerrel, mert hát borzasztó, hogy a hemofiliások milyen sokba kerülnek. Találkoztam én is ilyennel, még ebbe az évbe is, de 2 ilyenről tudok. Nem mondom a nevét, mert nem akarok megbélyegezni senkit. Az orvosoknak a döntő többségének az az álláspontja, ha az állam áldoz arra, hogy ingyen adja a betegeknek a gyógyszert, akkor én, mint orvos, ezt miért korlátozzam? Amikor a terápiának megfelelő szükségletet tudom odaadni, akkor oda is adom azt a szükségeset, és nyilvánvalóan a beteggel való egyeztetés alapján arra törekszik ma már minden orvos, hogy a természetes életvitele mellett a betegnek ne legyen spontán vérzése. Ez ma már egy általános szemlélet az orvosok részéről, tehát én arra kérlek benneteket, hogy ennek megfelelően alakítsátok a saját orvoshoz való viszonyotokat. Hogyha ti kértek többet, és elmondjátok, hogy miért szeretnétek esetleg többször adni magatoknak a gyógyszert, vagy az on-demand kezelésről, miért akartok áttérni a profilaxisra, mondjátok el őszintén, hogy dolgozok, ezt csinálok, azt csinálok, nem kell félni. Az orvos nem fog ezzel ellen tiltakozni. Ezért mondom, hogy inkább veletek kell ezt jobban megbeszélni, mert van olyan beteg, aki azt mondja, hát csak akkor vagyok hajlandó adni magamnak, ha fáj. Mert különben, hogyha akkor adom, amikor nem fáj, az biztos, és akkor mond valami hülyeséget, bocsánat. Tehát valami abszurd dolgot, aminek semmi alapja nincs. Ugyanolyan betegség a miénk, mint a cukorbetegség. Ha nem adjuk a hiányzó fehérjét magunknak, akkor a szervezetünk károsodik. Mi bűnhődünk a saját hülyeségünk miatt, hogyha nem adjuk magunknak rendszeresen. Hány százalék legyen az a völgyérték? Mit tekintünk völgyértéknek? Amikor a gyógyszer a legalacsonyabb szintet éri el. Legyen 0, legyen 1, legyen 5, legyen 10, mennyi legyen? Tehát hány százalékos legyen a szervezetemben a gyógyszer szintje, amikor a következő gyógyszert beadó. Az nyilvánvaló, ha valaki az úgynevezett on-demand kezelést vállalja, akkor ezzel azt vállalja, hogy akár egy héten keresztül is 0 mennyiségű faktorszint van a vérében. Menjünk tovább. A beteg szerint az az igazság, hogy a beteg nem tudja ezt igazán jól megmondani, mert a különböző előítéletek, rögeszmék, reflexek befolyásolják az ő álláspontját. Az úgynevezett betegségtudat hiánya esetén a beteg nem is foglalkozik a kérdéssel.
Ha nem fogadja el, hogy ő beteg, akkor ez valahogy nem is fog működni. Tehát az első lépés az, hogy ismerd meg a betegségedet. A lehető legalaposabban. A másik, a lehetőségek megismerése. A lehetőségek megismerésén a saját magam gyógyítása érdekében az két irányból jöhet. Az egyik irány a betegszervezet. A betegszervezetnek kötelessége edukálni, elmondani, hogy mihez tarthatod magadat. A másik forrás pedig nyilvánvalóan az orvos, aki a vizit alkalmával amennyi időt rá tud szentelni az adott betegre, ad neki elégséges információt. Nagyon sok problémát okoz az, hogyha beteg-orvos viszony aszimmetrikus. Tehát túlságosan fölérendelt a beteg, vagy az orvos, és a beteg tiltakozásképpen nem fogadja el azt, amit az orvos mond. És ugyanez megvan sajnos az orvos részéről is, hogy ez a beteggel mindig probléma van, és ezt a beteget kizárom a tudatomból, és amikor nagy baj van, akkor mindent megadok neki, de egyébként meg hát úgy élje az életét, ahogy akarja. És sajnos ez is előfordul. És ezekben az esetekben, amikor egy ilyen nagy feszültség alakul ki, akkor az áthidaló lehetőség megint csak a betegszervezet. A betegszervezet tud közelíteni úgy az orvoshoz, hogy az orvosban mégis kialakul az elfogadás. Van egy ilyen betegünk, akit nyugodtan elmondhatok, mert most nincs is köztünk, de ő nem fog megsértődni, hogyha ezt így elmondom. Hegedűs Imi. Valószínű mindannyian ismeritek, aranyos, kedves betegtársunk, de ő például az a típusú egyéniség, aki konfliktusokat ébreszt, minden jó szándéka ellenére, és nagyon nehezen kezelhető helyzetbe sodorja saját magát. Minden esetre a tudatos beteg az a jó beteg. Tehát ismerje meg a saját betegségét, azt, hogy mit tud azzal kezdeni. És hát az orvos szerint mik az orvos szempontjai, és ezeket kell mindig közelíteni. Az orvos ugye a részletes diagnózissal rendelkezik. Nyilvánvalóan a betegségről sokkal többet tud, mint a beteg. De amit nem tud, az a beteg életvitele. A beteg életviteléről csak akkor szerez információt, ha ezt hajlandó a beteg elmondani. Az orvos szembesül a betegnek az együttműködő készségével. Hát nagyon sokszor van olyan beteg, aki azt mondja, hát én rendszeresen adom a gyógyszert magamnak. De hogy mit tekint ő rendszeresnek, és mi a valóság, az azonnal kiderül, mivel el kell számolni az ampullákkal, és lehet látni, hogy a 30 ampulla az 3 hónap alatt fogyott el, hát ott arról az minden, csak nem profilaxis, vagy erről az oldalról. Na most az együttműködő képességről keveset fogok szólni, az egészségbiztosítóval való együttműködésről, az egy nagy gyötrelem. És azt egyenként nem nagyon tudjátok megvívni, azt az orvosok és az egyesület közösen tudja megoldani. Nagyon sok esetben az orvosok tudnak eredményes lépéseket tenni, hogy az ellátásunk javuljon. Más esetekben pedig az orvosok mondják, hogy Laci, ezt te mondjad. Ti mondjátok az egyesület, mert mi hiába mondjuk, tőlünk azt hiszik, hogy, és akkor mondanak különböző érveket. És tényleg az a tapasztalatom, hogy más a megközelítésünk, és vannak olyan esetek, amikor tényleg a mi közreműködésünk hatására változtatja meg az egészségbiztosító a szemléletét az adott ellátással kapcsolatban. Rengeteg ideig az volt a rögeszméje, tényleg ilyen klasszikus rögeszmének tekinthető az egészségbiztosítási pénztár vezetőinek, de nyilván nem mondták ezt így ki, hogy a hemofiliás betegeknek kiadott gyógyszernek a fele az Szerbiába piacon, meg Romániába, Kolozsváron kélel, és így tovább. És hihetetlen nehéz volt őket meggyőzni arról, hogy bocsánat,
Hát amit most megtetszettek vásárolni, az 150 napra elég gyógyszer. Hát nem állunk itt még a Kánaánnál. Hát melyik beteg olyan hülye, hogy eladja a saját egészségét fillérekért, amikor nem is biztos, hogy találna rá vevőt. És én nagyon pofátlan voltam, mert visszavágtam. Viszont egy orvos könnyen talál másik orvost. Mert nemzetközi konferenciákon találkoznak, és erre szépen elhallgatott ez az egész történet. És feloldódott ez a feszültség, ezt évek óta nem hallom, de megmondom őszintén, az első 10 évem ennek a jegyébe telt el, hogy bizonygattam, hogy nem történik külföldre értékesítése a hazai gyógyszernek. Minden esetre az együttműködés, végül is azt mondhatom, hogy az egészségbiztosítási pénztárral az elmúlt 10 évben egy viszonylag kiegyensúlyozott viszony alakult ki, és ez szerintem fokozatosan oldotta a feszültségeket, és fokozatosan növelte a megfelelő mennyiségű gyógyszert. Soha olyan támadást nem kaptam az egészségbiztosítótól, és erre külön vigyáztam is, hogy ne kaphassak, hogy valamelyik gyógyszercég mellett legyökereztem, és az egyesületünk egy adott gyógyszergyárnak a lobbistája. Erre borzasztóan vigyáztam, hogy ilyen elő ne forduljon, minden gyógyszercéggel ugyanolyan kapcsolatot tartottunk, és mindegyik gyógyszercégtől ugyanolyan távolságot tart. Hát az államkassa az másképp gondolkodik, ezt a legfelső szót, az egészségnyereséget nem veszi figyelembe. Őt ez túlzottan nem érdekli. Ez az orvosokat érdekli, meg az egészségbiztosítót, az egészségnyereség, de a Varga Mihály pénzügyminisztert nem hagyja meg. A Varga Mihály pénzügyminiszter erőszakos politikai nyomásnak enged, illetve a keretgazdálkodást biztosítja. Tehát ha mi nem vagyunk gátlástalan, pofátlan és sértőek bizonyos esetekben, akkor a következő évben 20%-kal csökkentik a keretünket. Simán megteszik. Egyszer megpróbálták, 2 nap múlva tüntettünk. Főosztályvezető urat leváltották. Következő főosztályvezető úrtól én kértem bocsánatot, mondom, elnézést, én az elődjét nem akartam kirúgatni, de hát most mit csináljak? Én nekem az a dolgom, hogy a betegeknek a gyógyszerellátása biztosítva legyen. Hát, hogy ez ezzel a személycserével történt meg, az már nem az én problémám. Na, a keretgazdálkodás, és igen, ők a rövidtávú célokkal foglalkoznak. Van-e társadalmi feszültség abból, hogyha valami nem történik meg, vagy valami nem úgy történik, ahogy kell? A egészségbiztosítónak és a pénzügyminisztériumnak hosszú távú céljai nincsenek. Ezt tudomásul kell venni. De ez nem baj, ha van érdekképviselet az orvosok részéről, a szakmai szervezetek részéről és a betegszervezet részéről. Ezt mutatja az elmúlt 20 év, hogy nekünk kell hosszú távú szemlélettel rendelkeznünk, mert a költségvetés az nem foglalkozik ilyen kérdésekkel. Tehát elmondtam már nektek, hogy az optimális szint a 30-40% lenne, de ebből alkudni kell. Kérdezz az orvos a labortól, a betegtől és a finanszírozótól, mert végül is a kulcs szereplő a történetben az orvos. Őneki van lehetősége arra, hogy döntsön, és javaslatokat tegyen. Javaslatokat tesz ugyan a betegszervezet is, jelenleg ma Magyarországon, tehát nagyon hosszú ideig ilyen lehetőség nem volt, és ezt külön ki kellett harcolnunk. Ma már egy kompromisszum eredménye az ellátásunk, és sikeresen alkudoztunk, ezért a világ első 5-10 legjobb ellátású országa közé tartozunk. Ennek
egyik alapja, hogy van 30 orvos, aki hajlandó ezzel foglalkozni. Az nélkülözhetetlen. Van legalább 20 ellátóhely, és az orvosok és a betegek egyaránt rendelkeznek szakmai érdekképviselettel. Beteg érdekképviselet és a szakmai érdekképviselet egyaránt létezik. Ha azt mondom nektek, hogy itt a 10 millió emberre van 30 orvos, és az Amerikai Egyesült Államokban a 230 millió emberre van 150 orvos, aki foglalkozik hemofiliásokkal, akkor érzitek azt, hogy mennyire jónak minősíthető a mi ellátásunk ahhoz képest. Mert az, hogy kiharcoljuk ezt a mennyiségű gyógyszert, és ezt a fajta gondoskodást, hogy legalább 4 helyen az országban van összetett, tehát úgynevezett komprehenzív hemofilia ellátás, ehhez kell ez a nagyon összetett munka, amiről most nektek számot adtam. Hát nagyon köszönöm a figyelmeteket.